Petőfi Sándor költői ábránt volt, mit eddig érzék. Költői ábránt volt, mit eddig érzék. Költői ábránt, és nem szerelem. Mert meggyógyult e szív, amely úgy vérzék, és nem maradt a sebnek helye sem. Ha szerelem lett volna keblem hullámzása, időknek múltával sem nyúgott volna el. Vadár-e szenvedély, amerre medrét ássa sodor magával, s végre belehalni kell. Most értem én csak e szilaj folyóra, mint von magával, mint von, mint ragad. Kiáltsatok rá a harangozóra, hogy verje félre a harangokat! Nagy a veszély, s talán majd mentésemre jönnek, de nem, hisz félrevert harang lázas szívem. Hallázaját a jány, és nem jött megmentőnek, és hogyha ő nem jött, ne jöjjön senki sem. Ó jány, ó jány, hogy rám így bánatot hoz, nem olvasám sejtésim könyviből. Azért vontál csak oly közel magadhoz, hogy megvakuljak lelked fényitől? Úgy fénylik lelked, mint a napvilága fény lett, midőn fogyatkozás még nem szennyezte meg. De ami hideg lesz a nap, ha minden élet kifogy, kihal kebléből, kebled oly hideg. Mondd, és nem is reszketett beszédet. Mondd, hogy soha senkit nem szeretsz. Nem féled a bosszúló istenséget, hogy szent céljával ellenkezni mersz? Vagy tán azt gondolod, hogy nincsen olyan férfi, ki megérdemlené a te szerelmedet? Attól tartasz, hogy kincsét szíved elfecsérli, és aztán vissza többé nem szerezheted? Hisz meg lehet, hogy te csalódni fognál. Ám nem szeretni, oknak ez kevés. A mozdulatlan, a holt nyugalomnál hidd, többet ér az élő szenvedés. És csak azért nem fogsz-e építetni házat, mert hát, ha egykor azt a tűzem észti fel, s ezért tűröd, midőn a nyár esője áztat, s midőn a tél hideg karjával átölel. De láttam én jól, hogy ajkat sóhajta, s innen hiszem, van szíved lángoló, csak hogy az észnek jégpáncélja rajta, miként a vulkán tetején a hó. Szólj, ó leány, hogy így van, s várok türelemmel. Mindaddig várok, míg nem mondod, hogy elég. Várok békével, míg az óra nem jövend el, midőn bírod hűségem nem csaló jelét. Hosszú idő. Egy örökké valóság lesz várásomnak minden napja majd. Nézem magam, mint tengerek hajósát, kit a szél a part közelébe hajt, de itt megfordul a szél, s látja bár a révet, a küszködő hajós nem közeledhetik. Kínos, keserves lesz ez örökszobjú élet, hanem éretted. Még e kír is jól esik. Nem fájhat úgy a betegek testének, ha éles vas jár át sebeiken. Nem fájna úgy, ha tűzzel égetnének, mint e sóvárgó vágy fáj én nekem. Csak egy kis cseppet önts e fájdalom tüzére, egy cseppet a remény kútjából, ó leány, hogy évek múlva bár, de meg fog jönni bére gyötrelmeimnek. Ó, csak azt mondd, hogy talán. Nem, nem, ne biztos a jövővel engem, ne alamizsnád, üdvességet adj! Hazudtam én, hogy várok türelemben, türelmem már is messze.
messze, messze hagy, fut, mint szilajló, s lelkem rája van kötözze, s pályája mindig sűrűbb, rengetegbe vész, ahol talán majd egy vadállat tépi össze. Tudod, melyik vadállat? A megőrülés! Adj vissza, Jány, adj vissza enmagamnak, adj a világnak vissza engemet! Vagy mit beszélek? Tarts meg, tarts magadnak, tiéd éltem, te el nem vedheted. Ó, mondd, hogy elfogadtad. Mondd, hogy elfogadtad! De nagy szavadra az égföld reám szakad, mit bánom én? Az Isten szebb halált nem adhat, mint sírba dőlni a gyönyör terhe alatt. Ha nem szeretsz, ha soha nem szeretnél, mindegy. Hozzád van nőve szellemem, mint levél a fához. Eljön a tél, s akkor lehull, de már élettelen. Ez sorsunk a sírig, bár járj be messze földet, kerülj bár, mint hiába, engem el nem hagysz, a soha el nem váló sötétség melletted, mit árnyékodnak vélsz, az én bús lelkem az.